Ajándékokat osztott a Kapuvári Katolikus Iskola Központ diákjainak a télapó. A messzi északról érkezett Mikulás édességet és sok-sok örömet hozott a gyerekeknek. Senki nem nyit ajtót, hogy kopogóra, főleg, ha személyesen érkezik. Szervusztok! Szervusztok! Szervus. Egy széket kaphatok? Áron, kérlek szépen! Van egy beszélek eszem! Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen. Picit szembe igazítom, ha lehetek így jó. Hát szervusztok újra. Újra találkozunk így egy év után. Rejt itt a puttonyom egy-két finomságot. Viszont az a helyzet, hogy csak akkor, hogyha hallottam egy éneket, akkor tudom kinyitni, ilyen zár van rajta, képzeljétek el, hogy csak ilyen énekzár. Csak akkor nyílik ki, ha valami szép éneket hallok. Akkor viszont, hú, ha mennyi minden finomság lesz benne. Kedves Mikulás, gyere már, gyere már, minden gyerek már, sok nincs cukor, csokoládé, jaj, de jó. Lehet, hogy úgy lesz egyszerűbb, mert annyi minden van benne, hogyha szépen ide jöttök majd sorba egyesével, illetve ezt itt hagyom, és majd szünetbe elosztoztok rajta. Jó, lerakjuk ide a tanári asztalra. Jó, hát van itt még. Ha, hú, még finom szaloncukrot csomagoltak a manók nekem. Ezt is itt hagyom, ez egy tessék elosztozni, nem egy ember eszi meg, jó? Nem egy. Figyeljetek még, mit találtam itt. Jaj, ez nem jó az a magasság. Ezt viszont körbe megyek, és mindenki egyet elhozogálnak. Mondtam, hogy lesz még itt finomság, igaz? Indulok innen is.